Szerinted? Hol a fészek? Ott mi a? Csomagtartóba raktam be. Mit? Az honnan van? Hozta a nyuszi? Hoztam nyuszi? Igen, és ide hoztuk, hogy akkor itt tudunk kertészkedni a nagyival. És nézd meg, tegnap, Gyere, most nézzük meg, hogy tegnap hova csináltad a Ezt is fészkedet? visszük, igen. A fészket hova csináltad tegnap? Ho-ho! Na nézzük csak, mi van? Hát ez mi zsimus? Mi ez? Mi ez? Jaj! Ho-ho! Mi van ott? Hát ezt a minden is! Csoda néz, oda néz! Zsimus, tegyük ide le, és akkor itt ki tudod Kipróbálod próbálni. mindjárt? Gyere, de Várja. Na ide! Gyere ide ki. Hú, hát ez hihetetlen mi? Zsigukám, hát a feje, ez fejfogós. Na, ezt próbáld meg hajtani. Nézd meg! Aj, de jó! Segít a tata egy kicsit. Hoppá. Várjál. Na még egyszer, kormányoz. Úgy, azaz. De jó! Nézd már, mert oda néz, hogy tudja hajtani. Hát beszarok. Na? Arra kell figyelni, hogy a lábad az ne forogjon le róla, hogy középen legyen nagyjából. Úgy, ez És még hátrafelé is. Most előre. Oda néz. De ügyes vagy, Zsimus! Hát önállóan jössz. Na gyere! Na nyomjad! Az elindulás az még nehéz, igaz? Nehéz, majd én meg... Ja, jó. Na, most! Nyomjad, bringát, De rajta! tekerni kell, öcsém! Hátrafelé könnyebb! De figyelj, így ahogy most előre-hátra hintázol, ez így jó. Ebből lesz az elindulás. Gyere, apa, én előről fogok lépni. Na gyere! Na, nyomd meg! Na, A lába, úgy. ez az! Gyerünk, teker! Jó van, ezt majd még gyakorolni kell, igaz? Nagyon ügyes vagy, Zsigus, ez nagyon jól megy. Kormányozzál arra apa felé. Ne van édesen. Akkor főbb. Várjál, hol a lábad? Úgy. Úgy lassan. Bukósisakba kell ám ezzel majd menni. Hol az Így apa? gyorsabban tolod, mint hogy a lábát izélnek. Nem tudta. Feló. Neki megyünk az ajtónak? Nem? Most Hátrafelé. hátrafelé tedd, erre tedd a lábad, úgy négy. Na, majd ő elintézi ezt, Nagyi. Na gyerünk, hadd lássam ezt a versenyzőt! Uáj, de ügyes! Ez az, jaj, de jól jön! Gyerünk! Gyerünk, te gyerek! Figyelj, látod? Első kísérlet. Á, most őt másodszor. A Tesco-ba kipróbáltuk. Az, ugyanez. De ott még nem ment így. Na, Tehát még ott nem tudta tekerni. ez az öcsém, nagyon jól csinálod! Akkor mondtam a Dórinak, hogy De magány. a motor mellett még lehetne egy ilyen tricikli opció. Mert annyira tetszett neki. Nagyon jó, Zsigmond, ezt tudod meg, nagyon tudod is tekerni. Hát ezt mondjuk arra is gondolta, hogy most egyből Figyelj, enni akkor fog. ezzel fogunk majd jönni a gépet, nem a motorral. Hát tulajdonképpen egyből, mondjuk kicsit lecsúszik a láb. Na Zsigukám, forduljál meg, gyere vissza! És nézd csak, milyen pólót kaptál hozzá? Oda nézd. Figyelj ide. Hát ez is motoros. De hogy fogta a fejét a szülvettet? Nagyon vagány leszel ebbe, hallod? Azt is kaptad, igen. Amikor ezzel mész, akkor ez lesz rajtad, igen. Fordulj meg, menjünk apához. Apa ott vár.
Úgy, ez az, ügyesen meglökted magad, és akkor gyorsan fölad. Ez az! Oda nézzetek! Kérem szépen! Na, úgy, ügyes vagy. Jaj, elüt valaki! Jajjaj! Jajjaj! Azaz, most! Elindultál! Most kell kicsit tekerj hátrafelé. Kicsit tekerj hátrafelé. Megfordulsz? Arra! Még energiát a többiekre is, Gergő. Nem lehetne, hogy ezt mindjárt föltöltöd az én gépemre? Nem.